Ez azt jelenti, hogy az létező összes befejezést újra csinálták a játéknak csak VÖDÖRrel. Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Mi van, ha nem hozom el a VÖDÖRt? Mi van az új content részen? Ott volt egy szellőző, ami mellett még el lehetett volna menni másik irányba, és... Stanley lifted the bucket into his arms, and a wave of comfort rushed over him. De ez mennyire hülyeség lenne? Hogyha... Nem, ennek van... Biztos, hogy beadtak valamit azon kívül, hogy egy VÖDÖRrel csinálhatjuk meg a befejezéseket. Nem. Ennek így, ez így túl kevés lenne. Még a collectible-ök sem. Most megyek jobbra. This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was this better than the meeting room? Yes, Stanley thought to himself. No, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left to go back to the meeting room. Suttog a fülembe a bucket, suttog. Mondja, hogy ezt meg azt kell csinálni. Said the bucket. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. Oh, yeah. Good, said the bucket. Now ride the lift all the way to the top. There's something up there I need you to do. Stanley did not question why or how this bucket was Nem tudom ledobni a VÖDÖRt. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. But Stanley chose not to Igen, think furcsa about volt this egyszer, csak mint hogyha a bucket he elkezdett was volna firmly beszélni. convinced that the bucket had spoken to him, and he unthinkingly did whatever the bucket asked. Mennyivel jobb az, hogyha most nem a narrátor utasításait követjük, hanem a VÖDÖRünk utasításait? Szerintem nincs túl sok különbség. In here, Said the bucket. go into this dark room over here. Stanley once again obeyed blindly. Oké, engedelmeskedünk. Gondolkozás nélkül. Jaj. Now pick up the phone, Said the bucket. pick up the phone and it will take us back home where we can go about life together. És kihúzhatom a kábelt. Felvehetem a telefont. Mit csináljunk? A VÖDÖRnek engedelmeskedjünk végig? Na jó, felveszem. This is the sad story of a man named Stanley and his bucket. Miért? Once upon a time, I gave Stanley a bucket because I thought he was lonely and could use a friend. And then, very distressingly, he began to believe the bucket could speak to him. Itt van. Azt adták nekünk, hogy legyen egy barátunk. És aztán azt hittük, hogy ez elkezd beszélni hozzánk, de... Hello, Stanley, én a VÖDÖRöd vagyok. Nyomjuk az X-et ahhoz, hogy elvigyük munkába magunkkal. The Stanley Parable Reassurance Bucket was merely meant to provide the comforting glow of companionship. It doesn't literally talk and give you orders. Whatever Stanley is hearing the bucket say to him is just in his head. Ne! Egész végig azt hittük, hogy a VÖDÖRünk beszél. Azért adták nekünk ezt a társat, hogy úgy érezzük, hogy velünk van valaki a játék alatt. És kiderült, hogy ő sem egy igazi társ. Pedig nagyon úgy nézett ki, mint egy igazi társ. Menjünk haza vele. És nyomogatjuk a gombokat! Először az X-et kértem, most az F-et kéri. Pont azt csináljuk, mint a Stanley. Gondolkozás nélkül csak gombokat nyomogatunk utasításra. Go back to work. Well, I'll try anyway. Stanley, can you hear me? Listen to me. It's just a bucket. It can't think, it can't talk. All it will ever truly do for you is effectively transfer a liquid from one location to a different location. Nem csak annyit tud. Ez az én VÖDÖRöm, a társam. Go back home. You see, he's not listening. He's still taking orders from the bucket. You know, once upon a time it was me he took orders from. Me he trusted and listened to. Now all he cares about is his awful bucket. This stupid hunk of metal. De tényleg a társam. Mi?
Ha megnyomom a V-t, akkor engedelmeskedek megint a vödrömnek, és mindenkit ignorálok rajta kívül. It's sad. I suppose he doesn't need me anymore. From now on, he's just going to cling to this bucket, this cold, empty bucket, this sort of shiny bucket. Well, I'll give it this. The bucket does have a nice shine to it. Na látod, ezt személyes ügynek kezeli. Nehogy már egy vödröt jobban szeressük, mint az ő hangját. Meg se szólal. És tényleg jobban szeretem ezt a vödröt, mint a narrátort. Elhiszed, hogy én igazi vagyok, nem Stanley? Menjünk haza. Yes, I suppose on closer inspection that it doesn't quite look like your average hardware store bucket. It's just a little more, what am I trying to say? Sturdier, more capable of transporting liquid. Like it would be better at moving an amount of water from one room to another. Hát én neki is nagyon szépen köszönöm a kiváltást. Ez egy varázsvödör. Újra és újra és újra. What am I saying? Better at carrying water from room to room. It's a bucket. It's literally just a bucket. Why do I feel some need to tényleg point semmit out the nem ways csinált in még which ez a vödör az eleje so óta. much Semmit more nem than csinált. just a regular bucket? Csak egy átlagos vödör. Go back home. Oh no. I'm having feelings for the bucket. No, Mi fog történni? no, what's going on? Why do I want to be with the bucket? Hear what the bucket has to say. Ugye nem az ágyba. What's wrong with me? I don't understand. Perhaps if I had the bucket, this would be less confusing. Yes, the bucket could tell me what to do in this troublesome situation. Meg fog történni, emberek. Stanley, give me the bucket. Give it to me. Nem adom! Give me the bucket, Stanley. Én pakitom! I need it. Give it to És me beviszem now. az ágyba. Or I'll... Nem csukom be a szemem. Románc lesz. Heves szex egy vödörrel. Na, mi van? Vödör! The meeting room. Yes, that's where everyone Hol would vagy? be. Stanley just needed to get to the meeting room, and from then on, Egyre he would jobban never be kötődök alone. hozzá. The confusion and the chaos all seemed Gyere, to Vödör. melt away as Stanley embraced the bucket. Nem szedtünk ott össze collectible-t, volt valahol? Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Na jó, megyek. Beülök vele, akkor most oda, pont ezt előbb kérdeztük, hogy akkor most minden befejezés megcsináltak, ha beülök, akkor oda a tározóban. Hé! Valaki felírta a falra, hogy mégiscsak lesz jutalom, hogyha megtaláljuk az összes kis figurát. Ezt ki írta fel? A vödör? Van itt figura? Bezárkózok ide. Oh, Stanley, can you feel it? The broom closet. It wants the bucket. You can feel that, can't you? The aura of jealousy? It's as clear as day. This broom closet believes it deserves the bucket. Nem adom! I can really feel it now. It's a Én bucket. vödröm. It Lehet, hogy ez belongs egy olyan in a szoba, broom hová closet. odaillik ez a That's vödör, what hogy the broom letegyük, de nem closet is adom. trying to say here. It's supposed to go with the other cleaning supplies. Good for you, Stanley. Don't give in. Don't hand over the bucket. I know how hard it must be, given the pressure that the broom closet is putting on your shoulders right now, but you have to be strong. This is your bucket. This is your companion and lifelong friend. You can't hand it over. Oh no. We're getting into name-calling now, it seems. Is this how low the broom closet has sunk that it has to resort to Szerintem this is minden stream of befejezésnél lesz egy petty figura, de insults nem tudom, hogy simply hol in vannak order to azok a get you to hand befejezések. over the bucket? Stanley, I never liked this broom closet for a variety of reasons, but even this is worse than I had imagined. And wait, now the broom closet has the gall to imply that you and the bucket are not truly deep and lasting friends? That your relationship is purely superficial and convenient? That your life is so banal and meaningless that you'd feel the same sort of kinship towards any inanimate object which happened to lay in your path in an even partially enticing manner? Well, I never! Go on, Stanley. Lay into it. Really tell the broom closet off for its demeaning comments. Expand on the wide variety of experiences you and the bucket have shared together.
Go through each of them point by point. Share your journal entries detailing the rich emotional landscape of your feelings for the bucket, as they have changed and evolved over the years. Let him have it. Nem engedem ki a kezemből. Még akkor se, hogyha megalázó. Okay, I've got you Hogy something which egy I think élettelen will help tárgyal settle ilyen this szoros debate kapcsolatban once and állok. for all. Here we go. There. Now Azt it's kaptunk settled. rá egy matricát, hogy a mi tulajdonunk. No more discussion. Take our hike broom closet with all your meandering philosophical diatribes about the nature of cleaning supplies and their relationship to broom closets in the natural order of things. Manipulatív a vödör? Nem hiszem. Szerintem csak mi vagyunk manipulatívak. All right, I've got a second Saját sticker back magunkkal. here, and I'm going to slap it on as well because I think it's appropriate. You see, I feel that it works because the sticker is also a bucket. That way, if you're ever unsure whether the thing you're holding is a bucket or not, you can look down at this sticker and say to yourself, ah, it's a bucket. There really is a wide variety of applications. Az a matricát nem lenne, nem tudnám megmondani, hogy ez így vödör. You know what? I could take the name calling and the dismissal of your kinship with the bucket, but now the broom closet is just giving us the silent treatment. And to be honest, I'm sick of the pettiness on display. You can stay here all you like, but I've had it with this impetulant room of cleaning supplies. Easily the most childish such room I've ever been in. I'll see you outside, and we can get on with the story about you and your bucket. Megudta. Ő elhagyta ezt a szobát, hogy neki elege van belőle. Ő folytatná a sztorit, mi meg csak itt ülünk a csöndben. De pont úgy beszél erről a szobáról, mint hogyha neki is ugyanolyan karaktere és érzelmei lennének, mint amúgy ennek a vödörnek a kezünkben. Szóval mi a különbség tulajdonképpen, hogy a szoba akarja a vödrömet, meg a vödör akar engem? Tényleg itt hagyott? De hát én itt jól érzem magam. Van itt minden, ami kell. Hogyan gyára higg már ki a narrátor? Nagyon sokat gyára. Szóval nem csinálom ez a szoba szerintem semmit. Megyek tovább. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Na jó. Ezek a matricák rajta maradnak? Collectible! Another miniature Stanley figurine. This, you know, there really must be a snappier name for these things. What about mini stands? Stanley figs? Or what about Stanlerines? Yes, I think I like that. Another Stanlerine under your belt. Stanlerine. Milyen jól hangzik. Ez kinyitható? A lift. Most merre megyünk ilyenkor? Játszottam a Superliminál, az is zseniális volt. Ez az égvilágos, semmire nem volt jó ez a lift!
Durva anyját az ilyennek, hát így húzza az időmet, na jó. Volt egy olyan befejezés is, amikor gyorsan be és kimegyek és bezárodik az ajtó, de mégsem... Be tudom így adni a vödörrel együtt? Stepping in. Hopp. Na? Na? Na mi van? Kiakasztom a narrátort. Most merre megyünk? Az ajtó ugyanúgy nyitva van. Olyan, mint a kiglitchelne a játék. Tudom, itt van valami befejezés, szóval nem teljesen glitchez. VÖDÖR? Vissza lehetne tenni. You are now leaving. Hova? És miért? Nem nyitódok. Erre befejezésre már múltkor se találtam magyarázatot, de tudja, hogy nem egy infinite staircase. Csak van valami tetején. Vagy nem? Ne csesszem már fel. Na? Aha. Nem látok semmit. Ó, jó. VÖDÖR a kezemből hova lett? Ez hozzá van kalkulálva a vödörös részhez. Mit csinálok vele? Mi? Csak egyikünk szabadulhat ki erről a helyről? Elköszönünk a VÖDÖRtől. Gyere VÖDÖR, te leszel az, aki innen kijut. Miért csak egy? Miért csak egy? Miért nem férnék be már be mellé? Már nem férnék be mellé? Amúgy. Nem. Akit igazán szeretsz, hajni kell elmenni. Érted? A Subnauticában láttam utoljára ilyen epic befejezését a dolgoknak. Csak itt egy szoros VÖDÖR. Az, akit elbúcsúztattuk, nem a cuki halad. De ugyanaz volt a kézmozdulat, minden. Hát hány videójátékban látunk ilyet? Rengetegben. És most újra kreálták. Egy VÖDÖRrel. Wait, no. This isn't the right office, is it? Is this Stanley's office? Oh! Hol van? Hát most az egésznek semmi értelme nem lesz a innentől kezdve. Ne! Segítség! Emberek, segítsetek, merre menjek? He entered the door on his left. Ne! Ne, most ezzel visszakaptuk a régi játékot gyakorlatilag. VÖDÖR! Button text. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Ne, ez az előző játéknak a szövege. Hol a retekben van a VÖDÖRöm? Stanley walked upstairs to his boss's office. Mit tettem? Mi? Kiírtam a... Nem létezik, hát... Emberek! Ugye nem? Nagyon hiányzik. Nagyon hiányzik. Ugye nem?
Mehetek utána? Jó, hogyha elmegyek utána a vödör után. Okay, I think we all... Ez mi? Most bug? Nem vagyok benne biztos. Vödör nélkül nagyon rossz, én is ezt érzem. Megyek utána. Nincs más ötletem, hogyan juthatnánk ki erről a helyről, mint sem az, hogyha... Ez is be van zárva? Nem. Mint sem az, hogy én is utána kilövöm magamat a vödör után. Gratulálok, Bence, sikerült ismét kivágoltatod a játékot. Csak nem! Csak nem! Milyen hülye szó már az, hogy vödör. De tudom, nagyon idegesítő szó, de most mégis valahogy már mást érzek. Én már lefeküdtem azzal a vödörrel. Vissza kell szerezzem, vannak rá matricáim, személyesebbé tettük, ez az én vödröm. Ezt elbúcsúztam, tőle kilőttem, és nem is az a baj, hanem az, hogy vödör nélkül az egész Stanley Parable 2, vagy ez a Delux Edition, ez semmit nem ér. Mármint, hogy... Volt egy nagyon-nagyon más rész, amikor kezdtük a Delux Edition-t, amikor felvezette azt, hogy na hát most akkor mi minden lesz ebben az egészben. És az nagyon más volt, az nagyon tetszett. És aztán most visszakerültünk ide, hogy hát a fanoknak megtartjuk a régi feature-jét a játéknak, tehát megmarad ez az iroda, amit szerettetek látni, csak most kiegészítjük és így, hát kiegészítjük egy vödörrel. És hogyha nekem nincs itt a vödröm, akkor semmit nem ér tulajdonképpen ez a kiegészítő anélkül. És most, hogy így megszabadultam a vödrömtől, így úgy érzem, hogy kidobtam 10 000 forintot az ablakon, úgyhogy vissza kell szerezzem a vödröt, hát ha ott lesz még a ilőbeállomáson. Ez is egyébként mennyire gáz, majd, hogy így... Hogy érte el az a játék azt, hogy én tényleg egy vödörnek ennyire tudjak örülni? Én nem gondoltam volna, és ez a vödör eddig nem csinált semmit az égvilágon, nem is tudom miért számít ez nekem bármit is. Ő adja az új contentet. Igen, ki kell mondanunk, az új content a vödör. Ezt kaptuk. Ezt kaptuk ettől a játéktól, de hol van? Ne, itt nincs. Mi történt? Hol vagyok? Na, állj. Mi ez? All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Itt van! Hogy? Hogy kerülsz ide? Mi? De ez a tábla ez eddig is itt volt? Replacement bucket? Ez a tábla ez itt volt, vagy nem volt itt ez a replacement bucket tábla? Mindegy. Itt van velünk, az a lényeg. And try not to lose this one too, you dolt. Ne! Ez egy másik! Lesz itt ott, hogy... És ezt próbáld meg nem elveszteni következőnek. Elvesztettem a vödröm! És kaptam helyette egy replacementet. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Akkor elindulok erre. This was not the correct Meg összegyűjtjük a collectible-öket, jó? 3 már megvan. Telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? No, never mind. Buckettal most levetem magamat a mélységbe. Nem, ott nem lesz collectible. Nem a mélységbe fogom levetni magamat, hanem erre a részre. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Good. The cargo lift, yes. Now ride the lift all the way to the top. Annyira megörültem, amikor a retkes vödörnek, konkrétan megfájdult a fejem. Stanley did not question why or how this bucket was speaking to him. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. But Stanley chose not to think about this obvious fact.
He was firmly convinced that the bucket had spoken to him, and he unthinkingly did whatever the bucket asked. No, stop. Look there on the wall, you see? There's a sign right there. It says, no buckets past this point. Stanley, how could you think it was okay to bring the bucket here? Unless, what if the problem is that you actually don't know what is a bucket and what isn't a bucket? I suppose that would explain a lot about your behavior up to this point. Which, if that's true, well, my goodness, I think we have to do something about it. This misunderstanding could have dire consequences on the entire rest of the game if not addressed quickly and properly. So much of the impact of the story is dependent on your understanding of what is and isn't a bucket. Please, step in here for a moment. Másodban mi a különbség egy vödör és egy nem vödör dolog között? Nem tetszik, látom nektek, nagyon nem tetszik, hogy ez egy impostor vödör, ez egy másolata az igazinak. De meg kellett értenetek, én feláldoztam magamat azért, hogy az eredeti vödröt azt kiküldhessük. És élhesse az életét. Az a helyzet, hogy ebben a játékban úgy sincsen semminek sem súlya. Valószínűleg ezzel kaptuk egy replacement bucketot. Az lenne még a plot twist, hogyha kiderülne, hogy ez mégsem egy replacement bucket, csak el akarja velünk hitetni, hogy ez csak egy másolata az előzőnek. Jó, és belépek ide. Miért? Elgondolkozzak, hogy... Min? Hogy ez egy vödöre vagy sem? Now then, I'm going to run you through some test scenarios and you'll tell me whether or not the thing I'm showing you is a bucket. Simple enough, right? This should tell us everything we'll ever need to know about what is Most le fog tesztelni. a bucket. Okay, let's begin. Item 1. Is this a bucket? Nem, ez nem egy vödör. Correct. It is a hologram of a bucket, not an actual bucket. Ez egy hologramja volt egy vödörnek. Eltaláltuk. Item 2. Is this a bucket? Igen. Incorrect. It is a 3D printed recreation of a bucket, not an actual bucket. Ez egy 3D nyomtatott. Mi? Item 3. Is this a bucket? Nem. Incorrect. This is a bucket. Ez tényleg egy vödör volt. Basszus, nem tudom a különbséget, hogy mi a vödör és mi az, ami nem vödör. Item 4. Is this a bucket? Igen. Are you hallucinating? This is a tractor. It's an enormous machine that tills the earth. I thought this was a gimmick. How on earth did you manage to screw it up? Absolutely incredible. Te hülye vagyok, basszus, tényleg? Hát ez tényleg nem egy vödör, hülye? Hát azt hittem, ez egy vödör! Is this a bucket? Igen. Correct. This is a bucket. Ez tényleg az volt. Item 6. Is this a bucket? Nem. Trick question. Both. Gotcha. Mi az, hogy mind a kettő? Igenis, meg nem is? Item... Wait, hold on. I can't find the next one. Let me see. It should be around here somewhere. Megőrülök. Konkrétan megőrülök. Okay, you and I both know there isn't anything here. And I don't appreciate the implication that nothing is a bucket when we both clearly know that a bucket is something. And therefore nothing could possibly be something. Unless in your twisted mind, have you somehow convinced yourself that a bucket is nothing? Answer me straight, Stanley. Do you believe that nothing is a bucket? Tényleg azt hiszed, hogy a vödör egy semmi? Vagy a semmi a vödör? You know what? I'm too confused to even sort it out. I've lost all sense of perspective. What is a bucket? What isn't a bucket? Mere moments ago I could answer these questions. Van Viszlátnak egy videója arról, hogy ez egy szék,
Egy 40 perces elmefuttatás arról, hogy amin ül, az egy széke vagy sem. Zseniális, nézzétek meg. Kb. Olyasmi, mint ez. Csak az tudományos. I'm afraid the bucket is threatening to tear our relationship apart. I can't have that. I'm sorry. But I'm going to erase all buckets from the game entirely. Okay. Ne! Here we go. Annyira csalódott benne gondolnád, hogy kitörli az összes vödröt, teljes mértékben a játékból kiveszik. What happened? Is everything gone? Why did everything disappear? Wait. Azért, mert a bucket az minden volt. Every single thing in the Igen, game was a minden bucket. egy bucket volt, és hogy kitörölte a vödröt, kitörölte az egész játékot. How could... Except me. I'm not a bucket after all. De, te is egy vödör vagy. Én is egy vödör vagyok. You're not Jim a bucket vagyok. either. Oh, this is wonderful news. We're not buckets. De, Yes, én vödör I vagyok. actually feel much more at ease right now. It's delightful to get some clarity on that issue, but it doesn't change the fact that we haven't got a game. So, Nincs semmi, amivel játszhatnánk. I'll reset everything and we'll put back all of the buckets, okay? And we'll know that it's all a bucket. But if you run into anyone else, maybe don't mention that. Who knows what that information might do to a person. All right, here we go. Jó, visszatölte nekünk, visszateszi, de megkérte egy dologra. Ne áruljuk el, hogy kiderült az, hogy amúgy minden vödör a világon. Legalábbis ebben a játékban. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Warmth spread. Ez már nem replacement bucket. Ez az original. bucket in his arms again, he was home. Mi van, ha tényleg mindenki egy vödör? Úristen. Stanley clutched the bucket tightly to his chest. Vödör cosplayben megyek mondakorra. Jó, akkor menjünk erre. Menjek végig teljesen rendesen? Hé! Ja, nem, oké, semmi. Gyűjtsük a collectible-öket, értem. De le akarok menni, most lemegyek. Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Collectible! Jaj. Okay, I'm going back to the name of these little Stanley figurines, and now I'm torn between Stanlerines and Még figurines. mindig nem tudta eldönteni, hogy hogyan hívjuk ezeket a What figurákat. name better encapsulates the intrinsic sense of happiness that you get from seeing a small number in the corner of your screen go up by 1? Let me sit on it. I'm sure it will come to me. Ja, jó érzés ezeket gyűjteni. Na, végigmegyek itt is. But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours. He might be fined for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? Ez a legmélyebb rész még mindig az előzőben, de most itt van velem a vödör, vajon mi lesz? He was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. He looked down at the bucket in his arms. Am I crazy? He asked the bucket. Amikor megkérdezed a vödörtől, hogy őrült vagyok? Said nothing at all. That's strange, Stanley thought. De a vödör továbbra sem Usually the bucket is a source válaszol. of guidance and wisdom for me in difficult times such as these. He held the bucket close, yet felt none of its familiar reassurance and comfort. Köszönöm szépen, Benny, And that's igazán when kedves Stanley tőled. realized, this isn't my bucket. It's just a normal, everyday bucket. Someone else's bucket, perhaps. How did I end up with someone else's bucket? This is all terribly wrong. Surely no good would come from this. Who knows what sorts of bizarre hallucinations Stanley might experience without the psychologically grounding presence Lehet valaki of más bucket. vödre? Lehet nem is a mi vödrünk? Now he noticed that the rooms were repeating, which was, of course, very odd. And now he felt himself floating off the ground. Oh, Már repülünk. he exclaimed. Without my bucket, I've gone truly mad. Where is it? I must find it. Meg kell Far off találnom. in Hol a the distance vödröm? now, he heard it, calling to him. Stanley! Már szólít, halljátok? The bucket! Szólít a vödör! Could it truly be? He rushed forward from room to room, passing by one bucket after the next. None of them were his. None of them were his special bucket. Come to me, Stanley! Egyik sem. Find me! Hol van? He had to find the bucket. He had to return to his old friend. It was the only way to truly restore his sanity. Hol van? And then suddenly, he froze dead in his tracks. He knew where the voice of the bucket had been coming from. The real bucket was inside of him all along. Bennem volt. It was incredibly painful. Hogy? Stanley doubled over in agony and blacked out. Mi?
Egész végig a vödör bennem volt. Iszonyatosan fájdám. Hogy bennem? Hogy bennem? Hogy volt bennem a vödör? És hogy ütött ki? Hogy került be? Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, picked up her bucket of comfort and security, and went to her place of work. Neki is volt egy vödre. But on this particular day, her walk was interrupted by Ez ugyanaz, mint az előző játék, csak egy vödörrel. Ez szórakozik velem. Ez a játék, ez szórakozik velem. Ezek átírták az egész előző játékot, úgyhogy mindenkinél legyen egy vödör. Ranting and raving about a narrator describing all of his actions and how everything is predetermined and free will is an illusion and it's all just a video game. It could all have been prevented if only he'd taken his bucket with him. Perhaps he didn't even realize he'd forgotten his bucket at home in the first place. How cruel the world can be, Mariella thought, and she hugged her own bucket even tighter. But of course, she had no time for this. Így jár az, aki nem viszi magával reggel a vödröt, mint Stanley. Látjátok, hogy kiterült? Ezért ő még szorosabban szorította magához a sajátját. Heck yes, she thought to herself. My life kicks ass. And she backflipped all the way to work. És ott hagyta. Így jobb lett a játék? Egy vödörrel? Itt lesz collectible? Emlékeztek erre? Ki lehetett buggozni? No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. At first, Stanley assumed he'd broken the map, until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over now. What do you think? Hát itt vagyunk. Minden fehér és semmi nincs itt. Elegem van belőle. I don't know how to say this politely, but you could literally just hit escape and restart the game any old time you want. Like right now. You could have done it just then. Now would also be an appropriate time to quit. Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate. I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. There once was a man named Stanley, who people considered so manly. Énekelés zenélistáknak, hogy még nehezebben legyen elviselhető az itt lét. Na jó, rányomok arra, hogy begin the game again. Azért, mert én igazából csak a collectible-ért jöttem, ami nem volt. Mondjuk miért lenne ilyen nehéz rejtve? Nehéz helyre rejtve. Stanley decided to go to the meeting room. Stanley picked up the bucket and smiled. He'd never be alone again, not truly alone, not with the bucket around. Na jó, most tényleg megyünk arra, amit ő mond. Tightly to his chest and entered the door on his left. Collectible. Mi mind vödrök vagyunk, emberek. Mi mind vödrök vagyunk. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Hogy veszthettem el múltkor a vödrömet? Tisztára szégyellem magam. Na jó. Boss office. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed, but Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Okay. Hol lehet még elrejtve? Ötletem sincs, de van egy érzésem, hogy akkor kapunk bármi mást ebben a játékban, hogyha megszerezzük azt a 6 darab collectible-t. Talán itt lent, itt még nem nagyon jártam. Ez mi? Vödör, nem segítesz, hogy hol vannak a Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Na jó, menjünk.
The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. Innen amúgy, hogyha leesték, mi lenne? Mert múltkor, amikor leestem, akkor tényleg nem történt semmi, magyarul egy bugra jöttem rá. The monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped the bucket in shock. Everyone in the office was being videotaped. Nagyon ismerős ez a sztori, ezt pont stream elején már egyszer megnéztük. Akkor is zseniális volt, először is zseniális volt. De miért van most végig velünk ez a VÖDÖR? És hozzá narálja az egészet, hogy majdnem elejtetted a VÖDÖR-t, amikor annyira meglepődtél, hogy jó ég. Ezt már annyiszor láttam. Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! Most a bucket lesz a fő ellenség. He couldn't accept it. His own life in someone else's control. Never! He squeezed the bucket tighter. His one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except. Fel van még írva a falra, hogy hol van még Stanley figura? Ó, azt meg fogom nézni akkor. Valahogy nem tűnt fel. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy, or sad, or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. Innen irányították a dolgozóikat, és minket is. Began to sink in. Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he and the bucket would dismantle the controls for good. Two best friends, Stanley and the bucket, up against the world. They high-fived in a really cool way, and the bucket made a sassy comment about taking down the system. Én és a vödröm. Két legjobb cimbora. Megmentjük a világot. Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Yes, they had done it. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Ezek semmi értelme! Nagyon zavar ez a VÖDÖR! Valahol szeretem, de nagyon zavar, hogy tényleg csak annyit történik. Mit akarsz kihozni belőle, játék? Mit akarsz kihozni ezzel a VÖDÖR-rel? Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support. What? Wait. What was happening? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? No. An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket. Needed the soothing warmth of the bucket. Would go to any lengths not to part the bucket. No. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it. Stanley, he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Én is szívesebben vagyok a sötétben egy VÖDÖR társaságában. He was about to find out. The meeting room. Yes, that's where everyone would be. Stanley just needed to get to the meeting room, and from then on, he would never be alone ever again. Eddig is ezt mondtam. The good old bucket. Just Stanley and the bucket. Off on another thrilling adventure together. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Ja. És megnézzük, hol vannak a figurák elrejtve. Jaj! Valahol ott, ahol van kék és piros és... nem tudom, hol lehet.
Egy nagy szoba, ami tele van dobozokkal. Hol vannak ezek a helyszínek? Nagy szoba, tele dobozok. Ó. Azt tudom, hol van. Jó, és akkor, tehát ahol a lift van, vagy az a platform, ami lehet így menni. És a kék és a blue az... Ja, a piros és a blue az hol van? Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed by the weight of this revelation, Stanley guessed the correct code by hogy most csak így a 3-as írnám, mert tudjátok a VÖDÖR-nek, hogy hadd gyönyörködjön benne. Was the bucket guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Válaszokat akarok, de nem nagyon kapok. Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read, Mind Control Facility. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley and the bucket would both meet a violent death. Halál vár ránk a folyosó végén. The door behind them was not shut. Felirattam. Stanley and the bucket still had every opportunity to turn around and get back on track. De nem. Stanley és a bucket ment előre. Stanley and the bucket were knowingly walking forward into a very painful death for each of them. De kettőknek miért VÖDÖR is meghal, nem csak én. Úristen, hova jöttünk? As the machine whirred into motion and Stanley and the bucket inched closer to their demise, Stanley reflected on how meaningless the bucket's warmth and comfort had turned out to be. To be sure, it puts the mind and the soul at ease to embrace the bucket, but what use is a sense of ease when you're about to be crushed to death? This is what Stanley thought to himself, and he sort of kicked himself for wasting so much time carrying a bucket everywhere. Farewell, Stanley. Viszlát, világ! Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley and the bucket were led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, the bucket's life came to an end, as it was crushed violently to death. A sztori középpontjában nem is én vagyok, hanem ez a VÖDÖR! Amikor a narrátort narrálják. It was a shame, the death of such a magnificent bucket. It's true that all buckets are radiant in their own way, but this one stood above the rest. Ez a sztori, ez nem rólam szólt. Bucket to behold. A VÖDÖRről! Can you see how arrogant it was for Stanley to take a bucket like this and to claim it for his own? Can you see the hubris that blinded him? Jaj, de arrogánsak voltunk tényleg. Is far more noble than Stanley will ever be in his short life. Sokkal többet ért, mint mi valaha is élni fogunk. Azt mondani, kisajátítani valamit a világból, hogy ez az enyém. Hát hogy lehetünk ilyen önzőek? Hát a VÖDÖRé, nem az enyém. Miért lenne az enyém? No man can own a bucket, and certainly not a bucket as dazzling to behold as this one. It is man who should kneel before the bucket. Meg kell hajolnunk a VÖDÖR előtt. Hé, ez nem az Infinity Hall? But there is something we can do,
Something we can do together, you and I, that will right this terrible wrong. Let Stanley die. Let him be crushed by the machine. Don't reset the game. Don't give him another opportunity to run off with another beautiful bucket. We can save the world's buckets from their treatment as tools and implements. Mentsük meg a vödröket Stanley-től. Hagyjuk, hogy összenyomja a gép. Hagyjuk, hogy Stanley meghalljon, hogy a vödrök élhessenek. All of his co-workers were gone. What could it mean? Nem értem, hova akar kijutni ez a sztori. Nem értem. Where are we going today? The bucket asked. Stanley just smiled. Anywhere they went together would be perfectly fine with him. Hol vagyunk? Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Most a jobbra This megyek. was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was this... No, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left to go back to the Szerintem meeting itt lesz a piros... valami, de először menjünk erre. Mert ez lesz a nagy terem a dobozokkal. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. Ott van! You're getting closer, Yay! Stanley. You've nearly gotten all of the Figler anmarines. Very soon, you'll collect the last one. And then the first number will equal the second number. And that will be it. We'll be Ennyi fog történni. Az első szám meg fog egyezni a második számmal. Ott lesz egy 6-os, és mellette egy 6-os. You can't go back to when you had no Figler anmarines. None of us can. Most meghalok. But Stanley feared that any path he walked might lead to the separation of himself and the bucket, his dearest friend. So he threw himself to his death, that they might die in one another's arms. Piros a kék ajtónál lesz. Milyen kék ajtó? All of his co-workers were... Wait, no. This isn't the right office, is it? Miért? Is this Hol vagyok? Stanley's office? Fogalmam sincs már hol vagyok. Nekem úgy tűnik, mintha ugyanúgy néznek ki. A good bucket, a strong bucket, a humble bucket, a committed bucket, a bucket of culture and distinction. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Biztos erre menjünk? This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? Well, no, never mind. The bucket was Én is wrong. vödrökkel fogok elmondani. To go back, and so the two of them detoured through the maintenance section and walked straight ahead to the opposite door. Vagy csak itt lemegyek. Nem értem, össze vagyok zavarodva. Ez a vödör még nagyobb zavarodottságot adott bele az életemben, mint anélkül. Pedig ez a vödör, ez pont azért lenne, hogy ne zavarodjunk meg. Mi ez? Adventure Line! Ez az! You see, your friends and I are concerned for you, Stanley. We've come together here because we care about you very much. It's this bucket you're carrying around everywhere. The bucket isn't even from the original Stanley parable. It's just sequel content. We're the ones that matter, Stanley. Classic characters from the first game, like the Adventure Line and the Broom Closet. Because that's what fans want from a sequel. They want more of their favorite jokes, not this bucket that they've never seen before. Yes, I know I'm the one who gave you the bucket, but you're spending too much time with it. Don't you want another story involving the Adventure Line? We can make the Adventure Line go somewhere new. Yes, yes, that's what the fans want. Let's do it. Igen, az Adventure Line. Ez is annyira jó reflexió, imádom. Összegyűjtöttek mindent nekünk, ami a szép volt.
Ami a kellemes dolgot jelentette nekünk az előző játékból, meg a páfrány is itt van. Meg az Adventure Line. De miért mindig csak ezzel a vödörrel foglalkozunk? Miért ezzel a fránya vödörrel? Meg lenne a lehetőségem minden egyes alkalommal, hogy ott hagyjam a vödröt, és ne vegyem fel. És mégis minden egyes alkalommal felveszem, amikor indulok ki az irodámból. És most vissza akarnak minket... De erre is mehetek. Ja, hát ez az iroda, ez jó. Vagy hát nem iroda, ez a... Ez. Egyik kedvenc helyem. Hú, de sokat időztem itt. Pedig ez csak egy... semmi. Na jó. Adventure Line. Mutasd, merre vezetsz. Remélem megkapok zenét. Kérlek, zene? Look at that wacky line. Who knows where it'll go off to next? Oh, hova vezet? Hova played vezet? some silly music as well. Igen. Ez az! Now this is what the Stanley parable is all about. Don't you remember all those great jokes from the original dialogue? Also, Stanley is addicted to drugs and hookers. Yes, it's as classic now as it was back then. Let's do it for the fans, Stanley. Let's give them more content exactly like this. But if we want to do that, you're going to have to give something up. A jó égbe vagyok. Kérem vissza a zenét. A fanok miatt adjátok meg a zenét. Don't you get it, Stanley? We need to get rid of the bucket. Ne! Ahhoz, hogy visszakapjuk mindent, amit szerettünk az előzőből, meg kell semmisítenünk a vödröt. Is the bucket destroyer. Mekkora egy szemét vagy, hogy bejátszod a zenének az első részét, és most azt akarod, hogy tegyem tönkre. True, it also was not in the original game, but it's such a well-fleshed out character with so much personality that to me it already feels as though it's been part of the cast all along. Don't you agree? Can you guess what the bucket destroyer does? Surely you don't need me to spell it out for you. Go ahead now, Stanley. És mi fontosabb Say nekem? goodbye to the bucket. And then pop it into the machine. A teljes előző játék, ami egy zsenialitás volt, vagy ez a szaros vödör, ami semmit nem tud az égvilágon. Now listen to me. It's crucial that you give it the bucket. I don't know what the bucket destroyer will do if it can't destroy your bucket. Destroying buckets is all it knows. That is its singular personality trait. Sure, I can hear you saying, how does a character with only one personality trait deserve to join the pantheon of beloved Stanley Parable characters? Well, you see, if you were to really explore the Bucket Destroyer, you would see that its desire to crush buckets is so densely loaded with complexity and nuance that it's really like 10 personality traits. What other object in this game can you even say that about? The broom closet certainly not. I wonder what sort of Bucket Destroyer merchandise the fans will be clamoring for after this. Okay, the Bucket Destroyer is getting very upset. Nagyon dühös már, nagyon be akarja találni. We can't get back to the classic Stanley Parable characters. Nem fogunk tudni soha visszajutni az egybe. Until you crush that damn bucket. Quickly now, the fans are waiting. Do it, the fans, Stanley. Give the fans what they want. Nem! Jaj, nem, mit tettem? The Bucket Destroyer, my prized creation. You had so much potential. We were going to do such marvelous things with you, tell such spellbinding. Miért volt fontosabb nekem egy vödör, mint egy vödör pusztítógép? Goodbye. Pont ugyanannyit ért. Most el kellett veszítenünk. Nem lehet két urat szolgálni, vagy a vödör pusztító, vagy a vödör. És én választottam.